Tényleg én Én nekem most jönne. neked kéne mondanod, Patrik. Nem kapsz. Nincs. Nincsen. Nem kapsz. Nem kapsz. Nem kapsz. Megütötte a főnyereményt. És hát ilyen Pirike gyerére azt mondta, Pirike, miért van az, hogy a gyerek fején meg a balóc Na jó. beleigat, fejébe töltötték. Náni régen a seregnél volt a katonai. Kérdés, oké, mert nem kapsz. Mert az a hivatalos, hogy nem tudok elszámolni egy kitartott résszel. Náni mégis minden a 3 krazzal, meg 4 ipával, mivel. Most egy kitalálta, hogy drogbáró lesz, és hát kölcsön... Este 6. Átszaladt egy fóliasától, egy csúkolót, és a végén a ganajos tóba így beleesett. Nándi mondja, amilyék volt, hogy kezdett, gyere van, szedjük ki. Nem kapsz. Nem. Kocsonyani szegre itta magát. Majd a negyedik lépés után egy veles. Ott volt mellette, rákötötte, beleült a ladába, beindította, már jól tett egy rükpercet és mellé állt. Mi van? Az van, hogy a tertőtől egy fal végig áll, és a kocsma fején van, és inkább mindenki ki, és hát mondta, hogy nekem, hogy ez nincs a világon. Hát Biden. Majd ő kivágja, mert van neki így része. És hát így, hogy is nézett át, azóta ráfog, nem fog